Szintén változás a korábbi rendszerhez képest, hogy lesz egy olyan kiállító tér, már van, de január 1-től így fog működni a Ferenczy Múzeumban. Az egyik tér, amit Szentendre teremnek nevezünk, ahol kifejezetten Szentendrén élő, szentendrei kötődésű művészeknek a legújabb projektjeiből mutatunk be valamit, tehát ahol folyamatosan lesznek szentendrei kiállítások, tehát ha valaki Szentendrére jön, akkor mindig találkozhat egy szentendrei kortárs kiállítással is. Ez Rékős István kiállításával indul ez a sorozat, és azzal nyit ez a Szentendre terem a Ferenczy Múzeumban. A képtárban tervezzük Shiota nevű Berlinben élő japán képzőművésznek a kiállítását. Ez szintén a Velencei Biennale egyik projektje, ugye a japán pavilonnak a projektje, egy nagyon szép munka, helyspecifikus munka, tehát nem pontosan ugyanaz valósul meg, mint ami Velencében látható, hiszen a szentendrei képtár és a Giardiniben lévő japán pavilon adottságai nem ugyanazok. Nagyon jó adottságai vannak a szentendrei képtárnak. Itt fogják létrehozni Shiota, illetve a nagyszámú asszisztense, mint egy 2 heti munkával ezt az installációt, amit nagy öröm, hogy Magyarországon lehet látni, és az meg különösen jó, hogy Szentendrén láthatjuk majd ezt a munkát. Ez a mű, ez viszont olyasmi, amit nem láthatunk, illetve aki járt Milánóban a világkiállításon, oda szállították, de nagyon sokáig egy emblematikus műve volt Szentendrének. Ha valaki a 11-es úton ment, akkor szinte biztos, hogy találkozott ezzel a művel, Evzámbú István Végtelen érintés című műgyanta szobrával, ami a Szentendrei főposta előtti téren található. Egy olyan projekt részeként hozták létre annak idején, hozta létre többet magával Evzámbú István, aminek az volt a lényege, hogy ott időnként megújuló módon újabb és újabb műveket mutatnak be, aztán ez nem tudott működni, ezért is készítették műgyantából a szobrokat. Közben ezek a művek elkerültek, még egy mű van ott, Aknai Jánosnak egy műve, de az is elkerül nem sokára, sikerült felújítatni a műveket. Van, ami máshol van, tehát most újult meg Dein Pálnak a szobra, ami a Zóbel Parkba került, és ezt a teret, ezt szeretnénk használni egy ilyen public art térként. Kiírtunk egy pályázatot, ami a mai nappal zárult. Tegnapi napig 13 pályamű érkezett be, tehát elég sokan pályáztak, határokon túl is, tehát Csíkszeredától Kijevig, különböző helyekről adtak be pályaműveket művészek, szentendreiek is köztük, és az első művet májusban szeretnénk installálni ezen a téren. Van egy olyan ígéret az önkormányzat részéről, hogy addig a tér is megújul valamennyire, egy kicsit rendbe teszik, hogy intimebb legyen, de a 11-es útnak a forgalma az ne legyen olyan zavaró, egy olyan hely legyen, ahová időnként le lehet ülni. És hát a központja az installációnak az ennek a műnek, aminek a felső részét látjuk, ennek a talapzata, amit Evzámbú István ott hagyott, és áthagyományozott a későbbi művekre, és hát ez szempont volt, hogy ezt be lehet építeni, hogy aztán mennyire építették be, azt meglátjuk. Most fogjuk majd bontani a pályázatokat, egy zsűri dönt róla, aminek egyébként Evzámbú István is a tagja, és az a terv, hogy 2 évente cserélődik a zsűritagoknak a névsora. Úgyhogy remélhetőleg ez újra egy klassz és fontos hely lesz Szentendrén, ahol izgalmas műveket lehet látni. Tehát májusban kerül ki az első, és aztán nyáron kikerül még egy munka, ami ott még kényelmesen elfér, és ezek folyamatosan újulnak majd, tehát új munkák lesznek a következő években. Egyelőre arra van forrás, hogy ezt a 2 munkát, évente 2 munkát tudjunk kihelyezni. Lesznek olyan típusú kiállítások,
amely különböző művészeti ágak, illetve disziplinák együttműködéséből születnek. Mítosz és történelem címmel lesz egy olyan kiállítás a Ferenczy Múzeum Balcsai termében, ami régészet és képzőművészet együttműködésében jön létre, a magyar-francia kapcsolatokra fókuszálva. Rendkívül érdekes régészeti leletek kerültek elő a Pilisben, amik ilyen francia vonatkozásúak, és ehhez Aba Novák Vilmos magyar-francia kapcsolatokat megjelenítő munkáit próbáljuk kireszteni és ebből rendezni egy kiállítást. A Szentendre teremben ebben a sorozatban lesz Lóis Viktornak a kiállítása, talán nem tudja mindenki, ő is szentendrei. Lesz egy-két olyan rendhagyó kiállítás, ami korábban még nem volt. Ezek közül az első a képtárban egy Pink Floyd kiállítás, a Holdárnyékos oldalat című lemezhez kapcsolódóan, aminek nagyon sok köze van a képzőművészethez is. Nagyon sok kiállítóhelyünk van, és azt gondoljuk, hogy ezek közül van olyan, amit lehet úgy működtetni, hogy egy kicsit nagyobb számú közönség számára legyen vonzó. A képtárat turista szezonban ilyennek gondoljuk, itt lesz ez a Pink Floyd kiállítás, de nem úgy szeretnénk bevonni a nagyszámú közönséget, hogy híres, nagynevű művészek nyomataiból, nagyszámú nyomataiból teszünk ki valamit, és kiírjuk, hogy Picasso vagy Chagall, hanem szeretnénk izgalmas és autonóm kiállításokat rendezni. Ez egy félig kész kiállítás tulajdonképpen, amit megvalósítunk. Egyszer már be volt tervezve a műcsarnokban, de sajnálatos módon meghalt a kurátor, aki rendezte volna, úgyhogy akkor ebből nem lett semmi, de ezt most itt megcsináljuk. Talán ismerik, most van néhány munkája a Ludwig Múzeumban lévő pop kiállításon is. Jön az Eripszkának, aki egy nagyon izgalmas művész. Mondhatnánk, hogy szlovák, hiszen jó részt Szlovákiában, ilyen Kassán, Pozsonyban, ő továbbra is csehszlováknak tartja magát. Tényleg egészen izgalmas munkái vannak, és nem volt még Magyarországon önálló kiállítás, úgyhogy azt gondoltuk, hogy épp ideje, hogy legyen, és úgy látjuk, hogy sok szállal köthető szentendrei kortárs művészet törekvéseihez is. A Szentendre sorozatban lesz Ebzámbó Istvánnak egy projektje nyáron. Nem pont ezek a munkák lesznek új munkák, azok értelemszerűen azokra még nem lehet kép. Az egyik legnagyobb vállalkozásunk az ősszel lesz majd, Art Capital néven rendezünk egy biennálé és művészeti fesztivál között elhelyezkedő rendezvényt. Ez egy nemzetközi projekt lesz, de nagyon nagy számban számítunk magyar művészek munkáira is, és szentendrei művészek munkáira is. Szentendrén rengeteg kiállítóhely van, ami működik, de ezeket nagyon nagy számban meg lehet növelni. És több mint 50, valamivel több mint 60 olyan kiállítóhely van, ahol tematikusan összekapcsolódó kiállítások lesznek ebben az időben. Ez a tematika az időhöz kapcsolódik. A központi kiállítása a művészetmalomban lesz majd. Itt két munkából egy rész önmagában lehet, hogy nem mond túl sokat. Az egyik Christian Boltanski, aki egy nagyszerű francia művész, Magyarországon sajnos keveset szerepel. Nekem volt szerencsém két nagy munkáját is kiállítani, Debrecenben, az Ernst Múzeumban, szerintem nagyon jó művész. A másik egy fiatal ember, nem kevésbé kitűnő művész műve, amit illusztrációként szerepel, Mircea Cantori, de rajtuk kívül sok művész vesz részt az Art Capitalon, ami egy olyan projekt lesz, ami azt gondolom, hogy város image szempontjából is fontos, és hogy kicsit olyan típusú fesztiválokhoz lehetne talán hasonlítani,
mint Apolcs vagy az Ördögkatlan, de közben meg egész más, mert hogy ez egy urbánus térben valósul meg, és a hagyományos kiállító tereken kívül templomokban is lesznek kiállítások, vendégházban, sőt lesz olyan nagypolgári lakás, amit sikerült kinyitni erre az alkalomra. Szóval egy nagyon izgalmas program lesz, és sok-sok kísérőprogramot szeretnénk ehhez társítani, tehát az jövő ősszel tervezzük. Már késő ősszel, majdnem télen nyílik majd a Malomban egy kiállítás, tiltott tűrt támogatott címmel a kádárizmus képzőművészetéről, ami, ahogy a címéből lehet sejteni, az 57-89 közötti időszakát kívánja bemutatni a magyar képzőművészetnek. Természetesen nem a teljesség igényével, tehát nem az a cél, hogy egyfajta leltárt adjon erről az időszakról, erről a sok szempontból nagyon izgalmas időszakról, hanem hogy azokat a működési rendszereket bemutassa, amik meghatározták a magyar művészet, és itt ez esetben a magyar képzőművészet működését a célhoz kapcsolódóan. Újra rendezzük a Ferenci kiállítást is, vagy megújul a Ferenci kiállítás, és még a kádárizmus kiállításhoz kapcsolódóan, de nem a Művészet Malomban, hanem a Ferenci Múzeum Balcsai termében lesz egy irodalmi kiállítás, amit az irodalmi osztály vezetője Szilágyi Zsófia kurátorságával hozunk létre, a betiltott mozgóvilágról, ami egy emblematikus és izgalmas jelensége volt a késő kádár időszaknak. A Szentendre teremben lesz Bereznai Péternek egy kiállítása, ami szintén nagyon fontos, úgyhogy röviden ezek a kiállítások, amikről szeretnék beszélni, és aztán várom a kérdéseket.